appreciating the simple things in life. Sometimes you find new things and although you may feel alone, if you just look around a little, you'll notice there are many Én tudom, hogy nem, az én régen. Hagy mutassam be a kollégáimat nektek, az ügyvezető igazgatókat, Mr. Yang Wong Lee urat, illetve Kenneth Yi urat, aki a mobil divízió vezetője, illetve bemutatnám a mai prezentálókat is, Piró Pétert, értékesítési vezetőnket, Méhes Lászlót, aki a termékspecialisták, illetve Magyar Adriánt a marketing csapatunkból. És akkor most szeretnék felkonferálni az ügyvezető igazgatónkat, Mr. Yang Wong Lee urat, hogy tartsa meg köszöntő beszédét. Good morning, welcome everyone. Mindenek előtt szeretettel köszöntök mindenkit. First of all, I'd like to thank you for accepting our invitation. Köszönjük szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. We are very happy to bring our newest and most advanced smartphone and tablets to Hungary, the LG G3 and the G Pad 10.3, respectively. Nagy örömünkre szolgál, hogy Magyarországon is bemutathatjuk legújabb és eddigi legfejlettebb okostelefonunkat, az LG G3-at és a G Pad 7.0-át. G-Series proved to be very successful so far with all channels in Hungarian market. A G-sorozat egy kiemelkedően sikeres termékcsaládnak bizonyult eddig a magyar piacon. Our goal with our newest products is to further strengthen our position in the premium smartphone market. Célunk, hogy a most bemutatott készülékekkel is tovább erősítsük pozíciónkat a prémium kategóriás okostelefonok és mobileszközök piacán. This year's product portfolio has been created with a simple is the new smart slogan in mind, which is the successor of our learning from you philosophy from last year. A tavalyi Learning from You filozófiát tovább gondolva az idei termékportfóliót a Simple is the New Smart szlogen keretében alkottuk meg. This new slogan encompasses our intentions to utilize state-of-the-art technology in our products so that they become trusted mobile devices that are useful in every part of our customers' lives, whether it is work, play, or anything in between.
Ez a szlogen azon törekvéseinket foglalja magába, hogy készülékeink csúcs technológiát alkalmazva megbízható és az élet minden területén hasznos mobileszközei legyenek a felhasználóinknak, legyen szó munkáról, a mindennapi életről vagy szórakozásról. Thus, we hope that the G3 will be even more successful than its predecessor, the G2. Így reményeink szerint a G3 még az elődjénél, a G2-nél is sikeresebb termék lesz. Thank you very much. Köszönöm szépen. Köszöntök mindenkit, én is. Spiro Péter vagyok, a mobil üzletágnak az értékesítési vezetője. És körülbelül 8 hónappal ezelőtt, tavaly októberben volt szerencsém a G2-ről beszélni, a G2-t bemutatni. Akkor nagy reményeink voltak a készülékkel szemben, a G2-vel szemben. Ezek úgy néz ki, hogy teljesültek, sőt túlszárnyaltuk őket, és engedjetek meg pár szót a magyar piac helyzetéről, illetve az LG szerepéről benne, hogy is nézünk ki, hogy is állunk benne. Köszönhetően egyrészt a G2 nem mondanám, hogy nem várt, mert azért titkon vártuk, hogy ilyen sikeres lesz, tehát a G2-nek a sikerének köszönhetően tavaly negyed évben, hogy úgy mondjam, egyszerűen fogalmazva nagyon megindult a szekér, tehát nagyon jó számokat produkáltunk, és ez negyedévről negyedévre erősödik. Tehát negyedévről negyedévre egyre jobb értékesítési számokat hozunk, hál' Istennek, és természetesen nem szabad elfeledkeznünk a középkategóriáról. Most középkategóriás telefont ide nem hoztunk, de mindenképpen szeretnék szólni róluk pár szót, hogy az elmúlt 6 hónapban, mondjuk 8 hónapban, ugye az E sorozatban egy kiemelkedő készülékünk az L7-2 volt. Az L7-2-es az, ami nagyon-nagyon jó számokat produkált a magyarországi piacon. Az E sorozat ugye a 3G-s, csak 3G-s telefonjainkat foglalja magában, és van egy másik sorozatunk, egy másik betűjellel elnevezve, az F sorozat. Az F sorozat az a középkategóriás LTE-s telefonjainkat jelenti. Itt az F6-os készülék az, ami nagyon jól teljesít a magyar piacon. És nem állunk meg, hanem jönnek az újabb készülékek úgy az L sorozatban, mint az F sorozatban. Ez azt jelenti, hogy például az L70-et, ami az L7-2-nek az utódja, azt már nagy sikerrel bevezettük a magyar piacon április környékén, és jön egy L7-2-nek mondjuk úgy, hogy kis testvére, az L65, és az F sorozatban is van egy új készülékünk, az F70. Bízom benne, hogy hasonlóan jó számokat fognak produkálni, mint az elődjeik, vagy még jobbakat. És nem feledkezünk el természetesen a G sorozatról, a high-end készülékekről, a G2 az fut tovább a piacon, tehát nem fog eltűnni, ott van a G2 mini, és elértünk a G3-hoz, amely bízom benne, hogy szintén hasonló jó starttal, jó indulással és hasonló értékesítési számokkal fog bírni, mint a G2, sőt akár még jobbakkal. Mielőtt belevágok a G3-as előadásba magába, azt muszáj elmondanom, amit Mr. Lee is mondott, hogy egy koncepcióváltás történt, vagy igazából egy transformálás a Learning from You, tehát a G2-nél a Learning from You filozófiából. Áttértünk erre a Simple is the New Smart-ra. A legfontosabb talán az megjegyeznem, hogy a G2 kapcsán a Learning from You mentén nem hazudtoljuk meg magunkat. Tanultunk abból, hogy a G2 nem volt bővíthető, nem volt leszedhető átlap, nem volt cserélhető az akkumulátor, a G3-nál igen. A G3-nál leszedhető a hátlap, akkumulátort tudunk cserélni benne, microSD kártyával tudjuk bővíteni. Úgy gondolom, ez egy nagyszerű lépés egyébként ezen az úton, hogy ezt, hogy úgy mondjam, beletoldottuk a készülékbe, és persze ez nem volt olyan egyszerű, tehát fejlesztési kérdések is voltak mögötte, hogy lehet ezt a hátlapot úgy eltávolítani, úgy megalkotni, hogy ez ne okozzon sérülést a rengeteg eltávolítás során. Hát eljutottunk a G3-nál oda, hogy ez megvalósítható. Tehát mindenképpen hangsúlyoznám azt, hogy a G3-as az ilyen módon beállt ebbe a sorba, hogy hátlapot, akkumulátort és microSD kártyát helyezhetünk be, cserélhetünk benne. A mostani prezentáció vagy bemutató igazából két nagy részből fog állni. Az első rész, azt én fogom tartani, ez a hardware, mondjuk úgy, hogy újdonságok, a hardware terén, hogy milyen új képességeket vezetünk be. A második rész pedig Méhes László kollégám fogja tartani, aki a felhasználói felülettel fog titeket egy kicsit közelebbről megismertetni. És vágjunk is bele az első részbe, ami a hardware-es részt illeti. És hogyha már G3, meg 3-as szám, akkor a 3-as szám bűvöletében indulunk erre az útra.
három olyan területet emelnék ki, ami úgymond sarokkő a G3-as megalkotása során. Ez egyrészt a kijelző, másrészt a kamera, harmadrészt, de nem utolsó sorban maga a design, a külső. A kijelzőről magáról fölröppentek annak idején olyan hírek, hogy minek Quad HD, és minek a minél nagyobb felbontás egy ekkora készülékben. És azt mondták annak idején, hogy 300 ppi, 300 pixel per inch az a felbontás, amit egy emberi szem úgymond meg tud különböztetni, vagy fel tud fogni. Ezt megcáfolandó, a nyomtatott sajtóban láthatunk erre példát, hogy ez nem így van. Tehát a nyomtatott sajtóról láttok itt most ilyen felbontásbeli felsorolást. Egyrészt a hírlap, az, ami egy ilyen 120-170-es felbontással bír, tehát pixel per inch felbontással bír. Középen látjátok azt a heti magazint, a képes magazint, aminek 300-440 között van a felbontása. És végül, de nem utolsó sorban itt vannak ezek a minőségi művészeti kézikönyvek, amelyeknek, mint látjátok, a felbontás az 440-600 pixel per inch környékén található. Így gondoljuk, hogy igenis van helye az 538 pixel per inchnek a mobilpiacon, igenis van rá igény, és várhatóan a közeljövőben olyan szolgáltatások is ki fognak fejlődni, amelyek ezt ki fogják használni. Itt azt látjátok, hogy van egy 5.5-ös kijelzőnk, amely a G3-asnak a kijelzője. Egy 5.5-ös kijelző, és látjátok, hogy milyen a képe, hogyha HD-t használunk, egy True HD-t, egy Full HD-t, illetve egy Quad HD-t. Itt van egy csomó szám, a lényeg az nagyjából annyi, hogy a sima HD, True HD és a Quad HD közötti felbontás közötti különbség 4-szeres. Ugyanezt Full HD és Quad HD között egy ilyen majdnem 2-szeres szózóra tesszük. És nagy kérdés ugye, hogy helyezzük el ezeket a pixeleket egy ekkora készülékben. Erre az LG egy speciális megoldást vagy technológiát talált ki, mégpedig csökkentette a pixelek méretét 44%-kal. Tehát itt azt látjátok, hogy a HD-n egy ugyanakkor a képernyő méret esetén hány darab pixel fér el. Ugye csökkentettük egyszer a Full HD esetén, és még egy lépést megtettünk a Quad HD-hoz. És innen igazából adódik is a dolog, hogy miért 5.5-ös a kijelző. Olvastam bírálatot ez ügyben, hogy ez már talán túl nagy. Erről majd a későbbiekben beszélek azért, hogy mégis próbáltuk észszerű határok között tartani a méretet, de hogy őszinte legyek, Quad HD, ekkora a felbontás, ehhez sajnos egy 5.5-ös kijelző kell per pillanat, amit a technológia megenged, hogy az árérték arányban megállja a helyét a rendkívül erős piacon. Itt egy gyors összehasonlítást láttuk arról, hogy Full HD AMOLED kijelző, Full HD IPS kijelző, Quad HD IPS kijelző. Ugye nem csak a pixelek száma dönti el a kép élességet, kép részletességet, hanem az úgynevezett száppixeleknek a száma is. Itt láthatjátok a száppixelek számát a három technológia esetén. Impozáns ez a 11 millió. Meg kell hagyni és a szorzók a kettő között, hogy is néznek ki. Valóban a részletgazdagság és a színek visszaadása az sokkal természetesebb, szebb egy Quad HD kijelző esetén. Adódik a kérdés egy Quad HD-s kijelző esetén, hogy rendben van, ott van az a rengeteg pixel, de azokat meg kell világítani, azok működnek, fogyasztják az akkumulátort. Erre a G3-nál is gondoltunk, és itt utalnék vissza a G2-re, ami nemzetközi szinten nagyon jó visszhangokat kapott már, hogy az akkumulátor üzemidejét jelenti. Nem álltunk meg, a G3 folytatja ezt a sort, sőt, továbbfejlesztettük magát az akkumulátort is, ami 3000 mAh egyébként. Tehát magát az akkumulátort is továbbfejlesztettük az irányba, hogy minél nagyobb üzemidőt biztosítsunk a telefonnak. És emellett olyan szoftveres, adaptívnak nevezett, adaptív battery controlnak nevezett funkciókat vezettünk be, amelyek például a órajelét a processzornak szabályozzák adott esetben, hogyha nincs szükség olyan nagy teljesítményre. Ez nem új dolog természetesen, de itt mindenféle finomabb mechanikákat vezettünk be, amelyek bízom benne, hogy a végfelhasználóknál is ki fognak tűnni az üzemidő hosszabb életben tartásával. És a méret. Ahogy mondtam az előbb, utalván a telefon méretére, itt látjátok a kategóriákat. Ugye már megjelent egy olyan kategória a piacon, hogy phablet, mondjuk úgy, hogy 5,7 szoltól nagyjából.
És van a smartphone, ami egy átlagos 5.1-es 5.2-es kijelzővel bír. Ahogy mondtam, a G3 a Quad HD miatt 5.5-ös kijelzőt kapott, és ez az 5.5-ös kijelző azonban nem társul egy olyan mérettel, ami megfoghatatlan, hogy úgy mondjam. 74,6 mm a telefonnak a szélessége. Szemben a phablettel, ami 79 körülbelül nagyjából, illetve 72 környékén van egy átlagos 5.1-es smartphone, okostelefon. És láthatjátok, hogy közelebb áll az okostelefonhoz, a okostelefon mérethez az 5.5-ös kijelző, és ez annak köszönhető, hogy a 76,4%-a a telefonnak aktív kijelzőt foglal magába. Ugye a G2-nél is már ezzel példáloztunk, hogy mennyire jól kitölti a rendelkezésre álló felületet. Ugye ez köszönhető annak nagy részt, hogy nincsenek oldalsó, illetve felső részen található gombok, mindent eltüntettünk, úgyhogy ki tudtuk húzni a kijelzőt, amennyire csak lehet. Ezt megtartottuk a G3-nál is, természetesen hátlapi gomb van, és éppen ezért a 76,4%-os kihasználási ráció az áll ennél a telefonnál. Minden rész végén egy rövid videót tekintsetek meg, kérlek, arról, hogy mégis miről volt itt szó. Talán, hogyha lemaradtatok valamiről, akkor... How to enjoy 4x HD quality with LG G3. Just watch. Quad HD display, 4x the resolution of HD. Simple is the new smart. LG G3. És késve bár, de törve nem, a Simple is the new smart filozófiáról egy pár szót most így hadd szóljak. Átalakítottuk a Learning from the filozófiát Simple is the new smart-tal, mert úgy gondoljuk, hogy nincs arra szükség, hogy egy rendkívül komplex, nehezen beállítható telefont adjunk oda, még ha ez egy high-end telefon is. Egyszerűen nekem sincs időm, őszintén szólva, hogy minden egyes telefont beköltözök, beállítsam, személyre szabjam. Éppen ezért rengeteg olyan funkciót mind a felhasználói felületen, mind a hardveresen bevezettünk, amely jóval egyszerűbb kezelhetőséget biztosít a telefonnak. Ezen filozófia mentén indultunk most el, mind a formavilágot, mind a felhasználói felület ikonjait tekintve. Erre majd utalgatni fogok, amikor így a különböző hardware specifikus dolgokat nézzük át, illetve a Laci az ő részében beszélni fog ezekről a dolgokról, hogy mit is jelent ez, hogy egyszerűbbé varázsoltuk a készüléket. Térjünk át a kamerára. A kamerának egy fő aspektusa, hogy a megapixel, nem is kell mondanom, hogy van, aki már negatív irányban megy a megapixelek terén. Mi is úgy gondoljuk, hogy nem a megapixel dönti el, hogy milyen képet csinálunk. Éppen ezért a megapixelek terén nem vívunk háborút, maradtunk a 13 megapixelnél, ugyanaz a méret, mint a G2 esetében történt volt. Egy fontos szempont, amit a G2-nél vezettünk be, ez az optikai képstabilizátor, amely ugye a kép remegését hivatott elősegíteni, illetve a remegését megakadályozni, hogy a képen ne látszódjon az elmosódás. Ezt továbbfejlesztettük, mégpedig olyan módon, hogy három irányban, a 2 helyett 3 irányban próbáljuk kompenzálni a kézremegését, ezáltal a homályos képek megszüntetését, illetve hogy minél élesebb képeket tudjunk csinálni. És a lézeres autofókusznál utalnék az innovációra. Tehát az LG mindig is híres volt arról, hogy nagyon innovatív egy cég, ezt gondolom is ti is tudjátok, tisztában vagytok vele. Gondoljuk csak a G-Flexre, piacra dobtuk, most a Quad HD-ra, és a lézeres autofókusz is egy ilyen dolog, amely, hogy egy kollégám mondta, itt található meg a kamera mellett egy kicsi bogárszerű fekete pötty, és arra hivatott, hogy a távolság mérést a tárgy és a lencse között meggyorsítsa. Azon elven működik, ahogy a sebességmérő radarok, magyarán olyan fényt bocsát ki, ami szemre nem káros, nem is látható. És egy átlagos tesztet mérve 276 millisekundum alatt meghatározza a tárgy távolságát a képtől, ezáltal felgyorsítva a fókuszálást. És ez valóban így van, rendkívül gyors a fókuszálása, az autofókusz képessége a készüléknek, majd meg fogjátok látni. Nagyon gyorsan lehet képet készíteni vele. Végeztünk egy kísérletet
amit talán már láttatok a nemzetközi médiában, egy ilyen hajlítatott tálkára vagy asztalra rátettünk két telefont, egy hagyományos fókusszal rendelkezőt, meg egy lézeres autofókusszal rendelkezőt, és látható, hogy a tárgy, amit megcélzunk, illetve a fókuszálás sebessége hogy történik meg. Látod, hogy mennyivel gyorsabb, mennyivel jobb a G3 esetében. A G3 ugye a jobb oldali, nektek baloldali, a másik a hagyományos készülék. Ez mind szöveg, mind adott esetben egy arc esetén igaz. És hagyj utaljak megint a Simple is the New Smart koncepcióra. A kamera üzemmódot rendkívül leegyszerűsítettük, ami annyit jelent, hogy egy hagyományos telefonnál, hogyha belépünk a kamera üzemmódba, akkor és fókuszálni szeretnénk egy tárgyra, először kijelöljük a tárgyat, még egyszer kattintunk a exponáló gombra, és úgy történik meg a képkészítés. Ezt a G3-nál jelentősen leegyszerűsítettük, és összevontuk ezt a két funkciót. Bárhova kattintunk a képernyőn, arra a pontra fog fókuszálni a kamera, és rögtön le is készíti a képet, majd próbáljátok ki, rendkívül gyors. Akinek ez nem tetszik, természetesen visszaállhat egy gombnyomással, a képernyőn van egy sarkában egy ilyen pont ikon, azt megnyomva vissza lehet állni rögtön egy hagyományos üzemmódra vagy képkészítési mechanizmusra. És a selfie világa, az előlapi kamera 2,1 megapixeles. Természetes, hogy mi is a selfie-kre helyezzük a hangsúlyt, hogyha előlapi kameráról beszélünk. A selfie már önmagában egy fogalom. Éppen ezért magát az image szenzor méretét megnöveltük, több lencsét helyeztünk el benne, és ami még fontosabb talán, egy apró újdonsággal lepjük meg a végfelhasználókat. Ez annyit akar, hogyha az előlapi kamerát tekintve a tenyerünket fölmutatjuk a készüléknek és ökölbe szorítjuk, akkor 3 másodpercen belül automatikusan képet fog készíteni, majd ezt próbáljátok ki, és ez 3 másodperc pont elegendő arra, hogy megfelelő pózba vágjuk magunkat. És engedjétek meg, hogy megint megmutassam ezt a rövid videót a How to take a picture like a pro with LG G3. Just shoot. Ugye itt arról beszélünk, Laser detection for instant focus. Simple touch for the perfect picture. Simple is the new smart. LG G3. És ilyenkor mindig elkalandozunk a videók végén. Most a no-code-ról adjál csak egy szót. Szkeptikus voltam rendkívül a no-code-dal kapcsolatban, amikor ez így napvilágot látok. Piszok jó. Nagyon jól működik, nagyon gyors, rendkívül megbízható egyébként. A képernyő bármely részén lehet no-code-ot használni. Ugye a no-code az, amit a Laci fog róla beszélni, nem akarom elvenni a kenyerét, hogy egy ilyen ütögetési mintával tudjátok feladni a készüléket, és be is léptek. Nagyon jól működik, nagyon megbízhatóan működik. És végül, de nem utolsó sorban, maga a design, maga a formavilág. Ugye a készülék az talán a legfontosabb ismérve, engedjétek meg, hogy először is ez az egyszerűség, letisztult formák. Itt egy Da Vinci idézettel élünk, hogy ezek a letisztult formák, ezek mennyire hatásosak tudnak lenni, és mennyire elegánsá teszik a készüléket. És ha megnézzük előről a telefon magát, akkor egyrészt láthatunk majd egy fémcsíkot körbe, ami körbefut a telefonnál. Ez már lassan az LG-nek is a védjegye, máshol is elérhető, természetesen máshol is van, de azért sok telefonunknál ez a körbefutó fémcsík, ez nagyon jó, nagyon elegáns külsőt kölcsönöz a készüléknek. Megnézhetjük itt az alsó sávot, mert minden készüléknél, hogyha színről színre végigmentek, hogy teljesen speciális kialakítást kapott, és ez egyfajta ilyen tekintetvonzó, és sugalmazást ad arra, hogy mégis milyen a átlag. Tehát egyfajta ilyen betekintést nyújt arra, hogy akkor most milyen színű telefonról beszélünk, és mindamellett, hogy természetesen a hátlap az idomul az első alsó sávhoz, magát a felhasználói felület témáját is arra szabtuk, hogy milyen színű készülékkel barátkozunk, milyen színű készüléket használunk. A magyarországi piacon a középső 3 lesz elérhető, tehát a pezsgő arany, az ezüst és a fehér, és még a nemzetközi kínálatban van egy ilyen viola, illetve egy pink színvilág is, és ez nagyon jól mutatja, hogy például az aranytelefon egy ilyen aranytémát lehet kiválasztani, aranyháttérrel, a szürkénél egyfajta ilyen sötétebb témát, háttérképet, és a fehérnél pedig ezt a havastájat.
majd nézegessétek meg, hogyha hozzátok kerül a telefon, pontosan milyen beállítási lehetőségek vannak ez ügyben, illetve nagyon sok téma letölthető ingyenesen egyébként az LG applikációs központjában. Maga az íveltség a telefonnak. Ugye a G2-nél is ez egy olyan dolog ez az íveltség, hogy ránézünk, aztán teljesen természetes lesz, kézbe vesszük és használjuk, de így elmondva, hogy próbáltuk optimálisra faragni ezt az íveltséget, annak köszönhetően, hogy nincsen oldalsó gomb, nincsen a tetején gomb, és mindent hátra költöztettünk, magyarán eltűntettük a kezelőszerveket itt az oldalon, ezért egy sokkal kedvezőbb lekerekítést vihettünk végre, mind a G2-nél egyébként, mind a G3-nál. És hátlapi gomb, illetve hátlap. A hátlapról is nagyon sok találgatás volt a médiában. Ez egy speciális műanyag, amely fémötvezettel készült. Tehát egy fémhatású hátlapot kaptunk. Ennek egyik fő oka az, hogy wireless charger képesség van minden telefonban. És éppen ezért a fém az ilyen módon akadályozta ezt a képességet. Úgyhogy egy fémezett, speciális műanyag burkolattal láttuk el a telefonokat, ami eltávolítható. És természetesen új lenyomattaszító, tehát nem marad rajta az új lenyomat, ez igaz erre az alsó sávra is, amit lent található, ott sem marad rajta az ember új lenyomata. És ahogy mondtam, hátlapi gombok. A hátlapi gombok innovációja az a G2-vel került bevezetésre, és nagyon jól bevált, azt mutatja minden kutatás, minden felmérés. A hátlapi gombok nagyon jól beváltak, és G3-nál szerintem még jobb helyre került, még jobb mintázattal és még jobb anyaghasználattal került kialakításra. Vagy ezt is nézzétek meg, a hozzátok kerül. Még kevésbé lehet eltéveszteni egyébként telefonálás közben, hogy akkor most hangosított, halkított, kikapcsolod a telefont, bekapcsolod a telefont, vagy videónézés közben is. És a dizájnja is nagyon-nagyon ütős lett. Amikor először megláttam a telefon, még annak idején a hátlapi gomb volt az, amit rögtön összesültöttem a G2-vel, és nekem nagyon-nagyon tetszett személy szerint. Természetesen ugyanúgy megmaradt a hátlapi gomboknak az a gyors funkciója, hogy hozzárendelhetünk, illetve hozzá van rendelve a kamera, illetve a Quick Memo. És végül How to make LG G3 stylish. Magáról a dizájnról. Just leave it. Buttonless front and sides, lightweight metallic skin. Stylish as it is. Simple is the new smart. LG G3. És mielőtt átadom a szót a Lacinak, mivel a G2-t annak idején összekötöttük a G-Pad 8.3 tabletünk bemutatásával, szerettünk volna megint egy párhuzamot hozni ezzel az eseménnyel, úgymond. A G3-at most a G-Pad 7.0-val szeretnénk együtt bemutatni, értelemszerűleg kisebb fókuszt kap. Itt majd megnézhetitek a G-Pad 7.0-ánkat. Ez egy Wi-Fi-s 1280x800-as felbontással bíró, mondjuk azt, hogy az alsó kategóriában versenyre kelő készülék. Ha minden igaz, jövő héten már a nagyobb elektronikai üzletláncok kínálatában elérhető lesz. Egy 4000 mAh-órás akkumulátort kapott, 4 magos processzor van, egy 2-es 4 processzora van, és ami a legfontosabb, hogy a G-Pad 8.3-ban, amely prémium funkciók, mint például a QPR, ugye a QPR az, ami összekapcsolja a telefont, és a tabletet magát, és mindenféle híváskezelést, üzenetkezelést elvégezhetünk a tableten is, hogy össze van kapcsolva bármilyen androidos telefonnal. Tehát ehhez hasonló funkciókat megkapott a G-Pad, és nem fogunk itt megállni, a két nagyobb testvére fog jönni még a nyár folyamán. Az egyik az a G-Pad 8.0, amelynek lesz egy Wi-Fi-s, meg egy LTE-s verziója, és lesz egy G-Pad 10.1, amelynek egy Wi-Fi-s verziója kerül a boltokban még nyár folyamán. És azt hiszem, ennyit szerettem volna mondani. Még egy dolgot, hogy átadom most a szót és a Lacinak, és a felhasználói felületről fog beszélni. Tudva eleve rólam, a kollégáim tudják, hogy én előszeretettel használok mindenféle third-party launchert, tehát ráteszem a telefonokra és azokat használom, és mindig keresem azokat a funkciókat benne, amit miért nem tettünk bele az LG-be, címszóban. Viszont a G3 az, ahol annyira jól megalkottuk egyébként ezt az Emerald UI-t, felhasználói felületet, hogy egyszerűen le se szedtem a telefonomról, tehát ott van rajta, és vannak benne annyira intelligens funkciók, amelyek
szó szerint megkönnyítik a mindennapjaimat, úgyhogy ez az első telefon, ahol én személy szerint Launchert úgy, ahogy van, hanyagolom. Köszönöm szépen a figyelmet, és akkor átadom a szót Laci kollégámnak. Köszönöm szépen. Először is én is szeretném megköszönni, hogy eljöttetek. Személy szerint számomra nagyon jó látni, hogy most ennyien itt vagyunk. Azt gondolom, hogy amiről én beszélni fogok, az igazából egy tájékoztató jellegű valami, mert ti lesztek azok az emberek, akik kipróbálják a terméket, és majd el fogjátok mondani, hogy mennyire használható igazán. Én csak szeretnék néhány tippet vagy információt adni ahhoz, hogy mi volt vele a szándékunk, és mit szeretnénk vele elérni. Hiszünk abban, hogy a kezelőfelület és a felhasználói élmény az nagyon-nagyon fontos, hiszen ezek teszik igazán szerethetővé a készülékünket. Azt gondolom, hogy a G2-nél is sikerült egy szerethető készüléket alkotni, és azok az apróságok, amiket elrejtettünk a készülékbe, a G3-asba, azok is csak emelik ezt a színvonalat. Különböző kutatásokat végeztünk, hogy mikre is kéne odafigyelni. 3 dolog jött szóba. Név szerint a Smart Keyboard, a Smart Notice és a Smart Security. Ugye maradunk ezen a 3-as vonalon. Nagyon érdekes dolog az, hogy amikor a kutatásokat végezzük, van egy felmérési szakasz. Készítettünk egy felmérést, hogy vajon mi is az, amit az emberek a legtöbbet használnak. A kutató cégek szerint ez egy nagyon egyszerű dolog, nagyon gyors volt rá a válasz, ez a gépelés. 5 percenként, átlagosan 5 percenként mindannyian gépelünk a telefonon valamit. Nagyon furcsa dolog az, hogy hiába gépelünk, nem foglalkozott egyik gyártó köztük mi se azon, hogy teljesen személyre szabjuk és megkönnyítsük ezt a folyamatot. Ezért dolgoztuk ki, azaz át a billentyűzetünket. Szintén 3 féle módot tettünk hozzá a billentyűzet javításához. Először is, ami nagyon fontos, hogy próbáltuk úgy megalkotni a billentyűzetet, hogy ne nyújjatok át gépelés közben. Amikor elkezdtek gépelni, akkor nagyon érdekes dolog, de talán oda se figyeltek rá, de össze-vissza megy a magán a gépelő felületen a kezetek. Mi próbáltuk hagyatkozni arra, hogy a 2 oldalon legyen az új, tisztán és világosan lásd, amit írsz, és középen látod az írt szót, és a javaslatok pedig a 2 oldalon jelennek meg, ezzel egyébként meggyorsítva magát a folyamatot, illetve könnyíted is, mert azt látod éppen, amit írsz. Egy fontos új dolog, hogy ha hibázunk, akkor egyszerűen csak a szóközgombra helyezve az ujjunkat, jobbra-balra húzogatva a kurzort tudjuk mozgatni magán a kezelőfelületen. Azt gondolom, ezzel nagyon megkönnyítjük magát a gépelési folyamatot, és praktikus is, mert nem kell visszaugrani, hanem egységnyi idő alatt ezt véghez tudjuk vinni. Fontos dolog még, amit ki szoktunk emelni, hogy mindamellett, hogy ilyen dolgokat belerakunk a készülékbe, amellett fontos az, hogy ugye minden embernek más maga a fizikai adottsága, tehát egyikünknek nagyobb az ujja, másiknak kisebb, illetve más gépelési szokásaink vannak. Erre kitaláltuk azt, hogy változtatható magának a gombsornak a mérete, illetve néhány dolgot személyre tudunk szabni, tehát a szóköz melletti gombokat, azokat egyrészt meg tudjuk változtatni annak az elhelyezkedését, illetve magát a gombot is, illetve még ami nagyon fontos, hogy úgy alkottuk meg a gombsort, hogy gépelés közben ugye kiírja a szót, és te oda tudsz összpontosítani. Ez azért nagyon fontos, mert ha a teljes képernyőt nézed a szemeddel, akkor sokkal jobban elfárad maga az ember, illetve több időt is vesz igénybe, míg csak ha azt nézed, amit írsz, és nem takarod el és látod is, gyakorlatilag félvakon tudsz gépelni, akkor ezzel időt spórolsz meg, és a hibázási lehetőséget leredukálod. Itt van ugye a mérték és az alsó gombsor, amiről az előbb beszéltem. A második nagyon fontos dolog, ez a Smart Notice. Szintén 3 dolgot vettünk alapul. Azt gondoljuk, hogy az okostelefonok egyre okosabbak lesznek, nagyon sok applikációt letölthetünk, amivel még okosabbak lesznek, bár szerintünk néha az egyszerűségben rejlenek az igazán nagy dolgok. Ez alatt arra gondolunk, hogy
nagyon sok olyan apró értesítés van, ami megkönnyítheti az életünket, és igazából nem egy nagyon nagy dolgot kell elképzelni. Erre találtuk ki ezt a kezelőfelületet. Gyakorlatilag ugye ez az alkalmazás figyeli a helyzetedet, és például az időjárást meg tudja mondani, hogy milyen lesz az időjárás éppen ahol aktuálisan vagy. Amit mi mindig ki szoktunk emelni, hogy nagyon sokszor, ha veszünk egy példát, hogy tárgyalásokon ülünk, és keresnek minket, akkor ugye bármi történik, egy elutasítási üzenettel válaszolunk, és hát az esetek nagy többségében Peti és én is elfelejtünk reagálni erre. Nagyon nagy szerencsénk, hogy figyelmeztet a készülék, hogy volt egy adott hívásunk, és hogy üzenetet írhatunk rá, vagy esetleg fel is hívhatjuk. Egy másik nagyon fontos funkció itt, hogy a készülék figyeli azt, hogy a nem mentett számok milyen rendszerességgel hívjuk őket, és felajánlja, hogy ugyanideje lenne már lementeni neked ezt a számot, mert viszonylag sokat használod. Nagyon fontos még, hogy nagyon sok applikációt használunk, illetve nagyon sok dolgot töltünk le a készülékünkre. Nagy többségéről idővel el is felejtkezünk, és vannak úgynevezett olyan dolgok, amik használják a tárhelyünket. Ilyenkor a készülék az felajánlja egy úgynevezett smart cleaninget, amivel optimalizálni tudjuk a tárhelyünket, illetve maga a készülék figyelmeztet minket arra is, hogy csökkenőben van az akkumulátornak a teljesítménye, vagy tegyük rá töltőre, vagy kapcsoljunk be egy kimélő üzemmódot. Ami nagyon fontos még számunkra, az a biztonság. Nagyon érdekes dolog az, hogy amióta bejöttek az okos telefonok, egyre több személyes információt tárolunk a telefonon. Ugye kiváltunk az e-mailezéstől kezdve mindent a telefonon használunk, ezáltal kiváltunk más eszközöket, és gyakorlatilag az életünket a készülékkel éljük. Az az igazság, hogy az embereknek a 66%-a semmilyen biztonsági funkciót nem használ a telefonokon. Ezeknek az embereknek durván az egyharmada az egyébként lopás áldozatává válik. Gyakorlatilag ugye ilyenkor vétlen a telefon. Ebben szeretnénk egy támogatást nyújtani az LG felhasználók számára 3 módon. Az egyik ugye a Knockcode, a másik egy Content Lock, és van egy harmadik, a Quill Switch nevű alkalmazás. A Knockcode-ot már ugye ismeritek, mert azt a Mobile World Congressen már bemutattuk. Ugye gyakorlatilag arról szól a dolog, hogy fel tudjuk ébreszteni a telefonunkat egy parancssorra, teljesen egyszerűen 3, illetve 8 variációs lehetőséget meg tudunk adni a telefonnak, hogy rákoppintunk és fölébreszti a telefont. Ez azért is jó, ugye, mert nem láthatják az emberek, hogy milyen számkódot adunk be, vagy esetlegesen milyen feloldási mintát, illetve a képernyőről sem tudják levenni adott esetben az egyedi azonosítónkat. Mindamellett, hogy nagyon egyszerű dolog, és hát gyakorlatilag több mint 80 000 variációs lehetősége van, tehát nem csak egyszerű, de biztonságos is. Természetesen nem feledkeztünk el a Knock-onról, amit a Péter is mondott, amivel a G2-nk debütált. Ugye, hogyha alapesetben Knock-oddal le van zárva a képernyő, akkor csak 2-t rákoppintok a készülékre, és látom rajta az időt, tehát nem kell feloldani a telefont, nem kell egy plusz lépés, és innen természetesen szintén az árral tudunk tovább menni, tehát még mindig biztonságban van a telefonunk. Aztán a következő biztonsághoz kapcsolódó eszközünk az pedig a Content Lock. Ez egy nagyon hasznos dolog egyébként, mert kerülhetünk olyan szituációba, hogy valaki megnézi a készülékünket. Nem biztos, hogy ismeretlen, lehet, hogy ismerős, csak nem akarunk megmutatni neki bizonyos dolgokat, illetve tényleg, hogyha elveszük a készüléket, akkor az adatokat ne tudják róla lehúzni. Ez gyakorlatilag arra szolgál, hogy a beállításokban kiválasztjuk ezt a funkciót, vagy megadunk egy jelszavas védelmet, vagy megadunk egy feloldási mintát, és utána például a galériában kijelöljük azokat a dolgokat, amiket mi el szeretnénk zárni a nyilvánosság elől. Ezek után egyébként meg sem jelennek ezek a dolgok a galériában, hanem kiválasztva a menüt van egy zárolt fájlok megjelenítése, és utána vagy a kódot kéri,
vagy a feloldási mintát én kódot adtam meg, és utána válik láthatóvá. Ez igaz akkor is, hogyha a készüléket csatlakoztatjuk egy PC-hez, a PC nem fogja érzékelni, csak miután a kódot megadtuk. Azt gondolom, hogy ez is egy olyan újítás, ami könnyebbé teheti a mindennapjainkat. És ugye a harmadik dolog, amiről beszéltünk, ez a Kill Switch. Itt igazából egy picit továbbfejlesztettünk a mi részünkről, mert ugye ez a dolog arról szól, hogy van egy Android eszközkezelőnk, amit hogyha elveszik a telefonunk, akkor ugye távolról meg tudtuk csörgetni a telefont, vagy adott esetben meg tudtuk nézni a pozícióját. Mi 2 darab plusz hozzáférést tettünk. Egyrészt le tudjuk törölni távolról a készülékről a tartalmakat, másrészt azonnal zárolni tudjuk a készülékünket ennek a segítségével. Nem létezik csúcstelefon, csúcskiegészítők nélkül. Itt is próbálunk mindig a jobbnál jobbra törekedni. Azt gondolom, hogy az LG nagyon figyel arra, hogy tanuljon a saját hibáiból, illetve tanuljon azokból a visszajelzésekből, amit ti adtok, mert ezekre tudunk építkezni. Szintén lesz hozzá kapható okostokunk, 2 fajta variáció is. Például ugye az LG-nél a G2 nem volt levehető hátlaposod, csak olyan létezett, amire rá tudjuk rakni a hátlapra. Ennél természetesen már elérhető lesz a magyar piacon is olyan, ami hátlappal együtt lehet rárakni. Természetesen az okostok ugyanúgy működik a wireless chargerrel, ami kapható lesz hozzá, és itt van a nyakamban ez még a HBS 800-as, de ennek lesz egy Tone Infinite nevű továbbfejlesztett verziója, ami arról is híres, hogy ugye ebben még egy JBL hangzásvilág volt, abban pedig már egy Harman Kardon van. A másik, hogy tanultunk abból, én is jeleztem, hogy ez tök jó, hogy itt lóg, meg mágnessel megfogja, de zavaró. Ott már egy automata behúzó rendszer fogja a fülesünket visszarakni a helyére, illetve, hogy Péter is említette, a pedek nagyon jó kiegészítői, illetve kommunikálói lehetnek a készülékeinknek a továbbfejlesztett QPR segítségével. És én meg is köszönöm a figyelmeteket, és visszaadom a szót Péternek. Bocsánat, én nekem 3 dolog jutott még eszembe, miközben hallgattam a Lacit. Az egyik, ami nagyon nagy okosság, hogy a Quick Circle, tehát az okostoknak a kis betekintő ablakában bizonyos menüpontokat el tudunk érni, például a kamerát. Tehát a kamerát be tudjuk kapcsolni, és annélkül, hogy kinyitnánk a telefon, tudunk képet készíteni. Ez szerintem egy nagyon jó és hasznos újdonság. Kiemelném még, miközben Laci mondta itt a szoftveres fejlesztéseket, hogy már a G2-nől elérhető volt az, hogy az alsó gombokat, alsó virtuális gombokat úgy szabtuk személyre, hogy akartuk, olyan sorrendben és olyan funkciót tettünk a bizonyos pozíciókhoz, amit szerettünk volna. Ez kibővült, ez még jobban kibővült a G3-nál, rendkívül hasznos, hogy például a jobb sarokba, vagy éppen a bal sarokba, attól függően, hogy ki milyen kezes, elérhetem az értesítési sáv lehúzó gombot, és csak megerősíteni a Laci szavait, hogy az a dolog, ami a Smart Notice néven fut, hogy elutasítok egy hívást meeting közben egy SMS-sel, és hogy én azt elfelejtem visszahívni, ez számtalanszor előfordul az én életemben, de gondolom nem vagyok ezzel egyedül, és hogy 30 perccel később emlékeztet engem a telefon, hogy én ott elutasítottam egy hívást, küldtem egy üzenetet, vissza akarom-e hívni, ez rendkívül intelligens dolog, ez nagyon-nagyon jó. Úgyhogy G3-ról ennyit szerettünk volna mondani, még talán annyit, mielőtt a kérdésekre térnénk át, hogy az első 5 napban, amikor Koreában, de hogy Észak-Koreában, Koreában piacra került, az első 5 napban 100 000 példányt adtunk el belőle, ami kimagasló, mint nemzetközi szinten, mint Korea szinten, minden szinten. Úgyhogy bízom benne, hogy ez a magyar piacon is hasonló sikereket fog ölteni. Úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet, bármi kérdésetek van esetleg most vagy később, itt leszünk.